Sziasztok! Ehhez a fülbevalóhoz 6 ilyen kis virágocskát kell készítenünk, és 3-3 fog alkotni egy-egy fülbevalót. Úgy választottam meg a színeket, hogy különböző színárnyalatokból fogom készíteni, tehát mindegyik árnyalatból egy-egyet fülbevalónként. Kettőt már elkészítettem, ezek a legvilágosabb színek, és akkor most megmutatom, hogy is készül a virág. Készítek egy varázskört. Kettő láncszem, ami egy egyráhajtásos félpálcát vált ki, majd egy láncszem még, ami az áthidalást adja. És akkor még 5 egyráhajtásos félpálcát készítünk. Ugye ez így néz ki, hogy ráhajtás, áthúzzuk a fonalat, de nem horgoljuk készre az egyráhajtásos pálcánkat, hanem ezen a 3 szálon egyszerre áthúzzuk a fonalat. Jön egy láncszem, és jön a következő félpálca. És így készítünk összesen 6-ot. El is készültem vele, végén egy láncszem, összehúzom a virágot, és itt a második láncszem tetejébe egy kúszó szemmel zárom a kört. És folytatom tovább. Most mindegyik pálca, illetve láncszem tetejébe egy-egy rövid pálcát fogok készíteni. Tehát itt most van egy láncszem emelésünk, ugyanide visszaöltök, és elkészítek egy rövid pálcát. És így haladok körbe, tehát minden pálca, illetve minden láncszem tetejébe, tehát összesen 12 rövid pálcánknak kell lennie a sor végére. És ez volt a 12., de azért megszámolom. Itt van. És itt zárom a kört egy kúszó szemmel. És itt a 12 rövid pálcánk. Most 4 láncszemet készítek. És egy rövid pálcát átugorva a következő tetejébe egy kúszó szemmel ide öltöm a láncszem sornak a végét. Ezt kihagyom, és a következőbe egy kúszó szemmel. Tehát összesen 6 ilyen kis szirmunk lesz a végére. És az utolsó, ezt pedig ide öltöm
ahol elkezdtem a legelső láncszemsort. Itten is vágjuk a fonalat, és itt hátul elvezetve a szálak közöttbe is tudjuk fejezni a virágunkat. Tehát ezekből a virágocskákból kell még három darabot készítenem.